A híradás, An-Naba című súra, mekkai. Verseinek száma 40. Bismillahirrahmanirrahim. A könyörületes és irgalmas Allah nevében. Amma yatasaalun. Miről kérdezgetik ők egymást? Anin naba'il azim. A hatalmas híradásról. Alladhi hum fihi mukhtalifun. Amellyel kapcsolatban ők különféle véleményeken vannak. Kalla saya'lamun. De nem, majd meg fogják tudni. Thumma kalla saya'lamun. Még egyszer nem, majd meg fogják tudni. Alam naj'alil arda mihada. Vajon nem tettük-e a földet nyugvóhellyé, Wal jibala awtada. a hegyeket pedig ékekké, Wa khalaqnakum azwaja. és páronként férfi, nő teremtettünk meg benneteket, Wa ja'alna nawmakum subata. és alvásotokat pihenésé tettük, Wa ja'alna al-layla libasa. az éjszakát pedig köntössé tettük, وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. a nappal pedig megélhetésé tettük, وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا. fölétek pedig 7 erős égboltozatot építettünk, وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا. és egy fényesen világító lámpást, a napot készítettünk. وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا. A felhőkből pedig bőven áradó vizet bocsátottunk le, لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا. hogy magvakat és növényeket keltsünk általa életre, وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا. és burjánzó dús kerteket. إِنَّ يَوْمَ الْفَصْلِ كَانَ مِيقَاتًا. Az ítélet napjának bizony kijelölt ideje van. يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا. Azon a napon majdan, mikor megfúvatik a trombita, és eljöttök majd seregestől. وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا. Megnyittatik majd az ég, amely ekkor csupa ajtó lesz. وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا. A hegyek elmozdítatnak a helyükről, mintha csak déli bábok lennének. إِنَّ جَهَنَّمَ كَانَتْ مِرْصَادًا. A pokol pedig leshelyjé fog változni. لِلطَّاغِينَ مَآبًا. Az ellenszegülők, a szembefordulók, a zsarnokoskodók lakhelye lesz. لَابِثِينَ فِيهَا أَحْقَابًا. Akik mindörökre ott maradnak. لَا يَذُوقُونَ فِيهَا بَرْدًا وَلَا شَرَابًا. Nem kóstolnak majd ott se hideget, se italt, إِلَّا حَمِيمًا وَغَسَّاقًا. csak forró vizet és gennyet, جَزَاءً وِفَاقًا. ez a megfelelő fizetségük az elkövetett bűnökért. إِنَّهُمْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ حِسَابًا. Hiszen ők soha nem gondoltak a számadásra, وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا. és szemérmetlenül hazugságnak tartották a mi jeleinket. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا. Ám mi mindent feljegyeztünk egy írásban. فَذُوقُوا فَلَن نَّزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا. Ízleljétek hát meg, semmi mással sem gyarapítunk benneteket, csak a büntetéssel. إِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا. Az istenfélőket pedig majd győzelmük helye, a paradicsom várja. حَدَائِقَ وَأَعْنَابًا. Kertek és szőlők, وَكَوَاعِبَ أَتْرَابًا. és duzzadó keblű egykorúak, وَكَأْسًا دِهَاقًا.
és színültig telt serlegek. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا Nem hallanak majd ott sem üres fecsegést, sem pedig hazugságot, vagy meghazudtolást. جزاء من ربك عطاء حسابا Fizetségképpen a te urattól ajándékként és elszámolásként. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا Ő az egek és a föld ura, a könyörületes, akitől nem birtokolhat senki egy szót sem. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا Azon a napon, mikor a lélek és az angyalok sorban állnak, nem beszélhet senki, csak az, akinek a könyörületes engedélyt adott, és azt mondja, ami helyes és igaz. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا Az a nap maga az igazság. Aki akarja, az az ő urához tér meg. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا Bizony, mi egy közeli büntetéstől intettünk benneteket, egy olyan naptól, amikor az ember megláthatja, hogy mit küldött előre a keze. A hitetlen pedig azt mondja majd akkor, ó, bárcsak por lennék.